Szeretettel köszöntelek a csatornámon. Lassan 5 éve én sütöm itthon a kenyeret. Ha több időm van, akkor variálom, dekorálom, de legtöbbször ez az egyszerű fehér kenyér készül. Nincs vele sok munka, a végeredmény pedig egy ropogós héjú, hihetetlenül puha kenyér. Egy fél kilogrammos kenyérhez szükséges 350 g búzaliszt, 15 g olaj, 210 g meleg, de nem forró víz, 7 g só, 18 g friss élesztő és egy kevés cukor, csak ez lemaradt a képről. A lisztet egy tálba tettem, a közepébe készítettem egy kis mélyedést, amibe beleöntöttem a meleg vizet. Belemorzsoltam az élesztőt, adtam hozzá egy kevés cukrot, és félretettem pár percre, hogy az élesztő felfusson benne. Utána hozzáadtam a sót, amit a liszt szélére szórtam, hogy ne érintkezzen közvetlenül az élesztővel. Majd az olajjal együtt alaposan összegyúrtam. Én kézzel szeretek dagasztani, de természetesen géppel is végezhető. Amikor a tészta összeállt, letakartam, és meleg helyen 1 órán át keresztettem. Amikor a tészta duplájára kelt, egy kicsit átgyúrtam, majd megformáztam. Kézzel széthúztam téglalap alakúra, és feltekertem. Egy körülbelül 21x11 cm-es sütőformát vékonyan kiolajoztam, és megszórtam liszttel. Beletettem a tésztát, letakartam, és 40 percig kelesztettem, miközben a sütőt is bemelegítettem 230 fokra. A tetején ejtettem pár meccést, és alaposan lefújtam vízzel. A sütő hőfokát levettem 200-ra, behelyeztem a tésztát, és 35-40 percig sütöttem. Amikor kivettem a sütőből, ismét megpermeteztem vízzel, és hagytam teljesen kihűlni. Ha tetszett, kérlek, lájkold a videót. Ha a többi receptemre is kíváncsi vagy, iratkozz fel a csatornámra. Hihetetlenül puha, a héja ropogós, egyszerűen imádnivaló. Köszönöm, hogy megnézted, legyen szép napod!